Sziasztok, Viki vagyok. Azt már eddig is tudtuk Mihályvári Farkas Viktóriáról, hogy kiváló úszó, de most az egyik kedvenc hobbiába is beavat minket, ezért hát ezt a festői környezetű Margit-szigeti területet választottuk ennek a hobbinak a prezentálására, ugyanis Viki nagyon szeret fotózni. Lehet is látni, hogy nála van ez a készülék. Hát Viki, honnan ered a fotózásnak a szeretete, ez a hobbi, ez tényleg honnan fakad? Hát, hogy őszinte legyek, apukám szokott nagyon sokat fotózni, illetve, és akkor, már akkor is jelentkezett mind nálam, mind a húgomnál ez a szeretet, mert mindig elloptuk a kameráját, és akkor mi fotóztunk vele, és utána a húgom ment el 17-be vagy 18-ba egy fotós táborba, és ott ezt nagyon élveztem, és akkor nekem is így ott jött, hogy én is nagyon szeretek fényképezni, és akkor kaptam én is saját kamerát, fényképezőgépet, és hát így azóta így a húgommal kettesben csináljuk. És miket szoktatok elsősorban fotózni? Főleg így a természetképekre vagytok mondjuk úgy szakosodva, mondjuk, vagy pedig tényleg keresitek általában a lehetőségét, hogy mit lehet mondjuk fotózni? Én leginkább a természetképeket szeretem, mert úgy gondolom, hogy a természet mindig az igazi arcát mutatja. Tehát abban nincsen semmi mesterkélt, illetve nagyon szép színeket lehet találni mind ősszel, tavasszal, amikor már hallani a madarak kicsergését, és már kezd jönni a jó idő, kicsit melegebb van, nem kell a nagy téli kabátot felvenni, és akkor így az épületből, meg a lorszakból így kiszabadulni a teljesen friss levegőre, az egyszerűen leírhatatlan érzés. Ez itt nem egy jegyzetem, hanem Vikinek a fotói, amiket megkaptunk tőle, a kedvenc képei. Arra szeretnék megkérni téged, Viki, hogy ezeket picikét avass be a képeknek a készülésébe, hogy ezek hol készültek. Az első két kép, az mind a kettő egy ilyen virágos, illetve mind a kettőn látható egy méhecske. Ez mind a kettő Németországban készült, 2018-ban. Akkor mentünk Németországban nyaralni, ami részben az én ötletem volt, mert akkor kezdtem a gimnáziumot, német lett a főnyelvem. Akkor adta magát. Igen, adta magát, hogy Németországba menjünk nyaralni. Végig jártunk egy csomó inkább természeti részt, mert mi is inkább ezt a túrázást kedveljük, a városnézést. Aktív kikapcsolódás. Hát aktív, nagyon aktív volt, nagyon szerettük. Szóval az a kedvenc nyaralásaim közé is tartozik, és hát ezek a képek ott készültek. Illetve ez is Németországban készült. Egyetlen egy része nem tetszik az itt, ugyanis éppen felújítás volt. Úgyhogy hát az annyira is tanultál, nem. Hogy akkor de a igen, beállítás nem itt kell. Igen, meg egy picike kis utómunka is már nem is látszik. Nos, ez is Németországban készült, ez Hamburgban. Nagyon büszke voltam magamra, ugyanis egészen normális kép lett, nem lett homályos, meg hasonlók, tehát hogyha nagyon beleközelítünk a képbe, még akkor is látszik, hogy éles lett, úgyhogy ez nagyon-nagyon büszke voltam magamra. Hát ezt szerintem nem kell senkinek se bemutatnom, hogy hol készült, ugyebár Budapesten. Húgommal mentünk el szeptember környékén fotózni, leginkább profilképet kerestünk, egyébként ez akkor készült, amikor a Facebook profilképem is, azóta nem cseréltem le. Ezt, hogy pontosan hol készült, azt nem tudom. Fotoztam egy pár helyen virágot, ez is nagyon szépen ki tudtam emelni a rózsa szépségét szerintem. Mennyire vagy spontán fotós? Tehát mondjuk egyszer csak mondjuk akár edzésről, vagy bárhová mész mondjuk haza, és mondjuk meglátsz valamit, ami neked nagyon tetszik, akkor a legrosszabb esetben telefon is elő rögtön, és akkor már megy a kép? Igen, igen. Tehát én abszolút meglátok valamit, és nagyon tetszik, akkor fotózok. Ha nincs ott a gépem, akkor a telefonomon. Persze van olyan, amikor tematikusan fotózni megyek, de akkor is pillanatokat próbálok elkapni inkább. Nem szeretem az ilyen nagyon beállított képeket, azért sem fotózok leginkább embereket, bár azért a húgomat szoktam, tehát hogy azért mi tele van a galériánk egymásról csinált képekkel, így álljál, úgy álljál, amúgy álljál, ez nagyon jó lesz profilképnek, amikor a másikat kell fotózni, az olyan jó, mert akkor olyankor úgy lehet dirigálni kicsit, hogy nem úgy, nem, az úgy nem lesz jó, így álljál, meg úgy álljál, és akkor az úgy ilyen, nem tudom, engem az felvillanyoz, hogyha dirigálhatok neki. Ha mindent egy jó képért, addig nem állsz megmondhatni. Mindig benne vagyunk, hogy
Na, akkor most, mivel már 3 éves a Facebook meg az Instagram profilképünk, akkor most elmegyünk és csinálunk egy képet, ami természetesen 4 év múlva se lesz kint. Ez rám pont, teljes mértékben elmondhatom, mert jelenlegi profilképem az tényleg szerintem, hogy már 5 éve készült, vagy 4-5 éve, valahogy így. De lehet, hogy csak 3, én már nem tudom. És megnézzük a dátumot. Van egy csomó képem, ami tényleg olyan, hogy igen, ezt ki lehetne rakni, meg úgy arra is készült, meg ilyenek, de hát lusta vagyok hozzá. De azt ajánljuk a kedves nézőknek, hogy folyamatosan nézzék meg Mihály Vári Farkas Vikinek a közösségi oldalas profilképét, hát hamarosan majd talán frissíti is. A Margit-sziget után nem hagyhattuk ki a közeli Duna arénát sem, amit most még csak ugyan kívülről fotózhatott EB ezüstérmes úszónk. Nyáron viszont már róla készülnek majd a képek a vizes világbajnokságon, miután a japán Fukuoka helyett 2017-hez hasonlóan Budapest ismét beugróként rendezi majd meg a világversenyt. Először így nem tudtam feldolgozni, nem tudtam hova rakni ezt az információt. Szerintem nagyon jó lesz. Remélhetőleg, hogyha lesznek nézők, akkor esetleg szüleim is, meg ismerőseim ki tudnak jönni és szurkolni és megnézni, illetve hát ugye a magyarok. Nekem pont itt volt a junior világbajnokságom is 19-ben, meg hát elég sokat versenyeztem már úgymond itt is. Úgyhogy meg az edző mondta pont azt, hogy teljesen mindegy, hogy OB, EB vagy VB, mindig arra kell törekedni, hogy a legjobbat hozd ki magadból, és én ezt is fogom csinálni, meg megpróbálni. És szeretnék most itt veled egy fogadást kötni, hogyha mondjuk a vizes világbajnokságon dobogón zársz, akkor állítasz majd egy új profilképet is majd az Instagramon és a Facebookon. Rendben. Na, akkor ezt kamera előtt ugye megtettük a fogadást,